Buboréka és a buborékbanda születése. Mikulás bácsi mindig csodás meglepetésekkel készült a gyerekeknek. Így történt ez most is. De ezúttal valami más volt. Mikulás bácsi nem almával, mogyoróval vagy más nyalánksággal lepte meg a gyerekeket, hanem ragyogó buborékokat fújt nekik. 3 nagy piros buborékot és 3 kicsi piros buborékot. Mikulás bácsi elégedetten simogatta meg a szakállát. Kész is a Mikulás pirosba öltöztetett buborékbanda. 3 nagy és 3 kicsi. A legszebbre még Masnit is raktam. Ő lesz buboréka, kiáltott fel boldogan. A piros buborékok pedig vidám játszadozásba kezdtek. Ugráltak fel-le, ám egy idő után elunták magukat. Buboréka pedig odament Mikulás bácsihoz, és így szólt. Mikulás bácsi, kérlek, fújj kék színű buborékokat is, akikkel játszhatnánk, mert egy kicsit unatkozunk. Mikulás bácsi azonnal teljesítette a kérést. Vidám kék buborékokat fújt, 3 nagyot és ugyanannyi kicsit. A piros és a kék buborékok vidám hancúrozásba kezdtek, ám megint elkezdtek unatkozni, ezért buboréka újra kérlelni kezdte Mikulás bácsit. Fújnál sárga buborékokat is? Persze, és már is ott táncolt 3 nagy sárga buborék és 3 kicsi sárga buborék. Újra vidám játékba kezdtek, de újra úgy érezték, hogy kevesen vannak. Így hát buboréka megint kérlelni kezdte Mikulás bácsit. Hiányoznak a zöld barátaink is. Mikulás bácsi nem tétlenkedett, fújt 3 nagy zöld buborékot, és persze 3 zöld kicsit is. Ígyni, most már igazán sokan vagytok, jó játékot kívánok, mondta, és mosolyogva nézte, ahogy pajkosan kergetőzik a színes, vidám buborékbanda, amíg el nem pukkantak.